Most Budapest egyik legelegánsabb kerületében vagyunk, Budán, igazából egy meg nem épült háznak, a meg nem épült 4. emeletének a magasságában. Zsolt, kérem, mondja nekünk, hogy tulajdonképpen ez most itt micsoda, azon kívül, hogy hőlékballonban állunk, és nekem Óriási Tériszonnyal kell küszködnöm. Mi lesz majd itt 1 vagy másfél év múlva? Másfél év múlva 3 épületből álló 41 lakásos házat tervezünk. Amikor adott egy ilyen extra lokáció, akkor a beruházónak mire kell még figyelnie, hogy azért más is extra legyen? Amikor egy beruházást tervezünk, akkor ahhoz ismerünk el a vásárlóközönségünk igényét. Ma az építészetben a dizájnnak sokkal nagyobb szerepe van, mint korábban volt. Hozzászoktunk ahhoz, hogy a minket körbevevő tárgyak formatervezettek, ugyanezt várjuk el az épületekkel szemben is. Tehát a korábbi viszonylag egyhangú épületek helyett az építészek sokkal bátrabb, mozgalmasabb tömegű homlokzatokat terveznek. Azt is jelentik, hogy a homlokzaton akár függőleges kertek is megjelenhetnek, ezáltal megpróbáljuk visszahozni a természetet a városi építészetben. Egyrészt nagyon nagy szerencsénk van a kertet, alá lehet érzékelni, hogy ez egy különleges hangulatú kert. Szeretnénk is ezt a különleges hangulatot megőrizni, ezért a zajvédelemre nagy hangsúlyt fektetünk. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy sem a föld felszínen, sem az épületeken nem jelennek meg zajforrások, tehát ilyen zajt okozó berendezések. Sikeresen landoltunk. Nagyon jó élmény volt. De most arról beszélgetünk, ugyanazon a projektről van most még szó, és itt most már látványterveket, pontosabban alaprajzokat is látok. Mondanám, hogy ezeket én fölismerem, de nem mindet. Ami feltűnt elsőre, hogy kislakásokat annyira nem látok még ebben Ez alapvetően nem jellemző mostanában új építésű, ilyen exkluzívabb lakóparkoknál a kislakás, vagy ez Budára nem jellemző? Kislakásokat szerintem, hogyha jobban megnézzük, akkor találunk, de nagyon picit, ha nagyon picit keresel, azt nem. Ennek van oka egyébként, hogy ezeket nincs kereslet annyira? Próbáljuk megtalálni azt a kört, aki itt leginkább keresni fog, és azt látjuk, hogy egyedülállók is inkább az egyhálós kategóriát keresik, és ennél az árkategóriánál már szeretik szétválasztani a nappali teret a hálóhelyiségtől. Tehát a stúdiólakás az általában inkább árkategória által meghatározott méret, tehát aki nem tud megfizetni egy külön hálószobát, ő az, aki a stúdiót választja. És mik a legnagyobb lakások? Erre van valamilyen számotok, hogy a legutolsó méret, amit még ott szívesen megvesznek ilyen lakóparkban? 149 négyzetméter a legnagyobb lakóterület, és ehhez jön hozzá még a terasz. Kik keresik ezeket a fajta lakásokat? Mondjuk leginkább azon a környéken, ez kicsit drágább lakásokat. Jellemzően a Mára kerületben lakók, ugye ez egy hiány termék volt mostanáig, úgyhogy a környéken lakók szeretik és keresik ezt a megoldást, mint új lakás, és ezen belül családok kisgyerekkel, nagygyerekkel, több generáció is keres úgy, hogy egy kis lakást mellé egy nagy lakást, és még a gyerek akkor nem szakad el a családtól, de mégis külön tudnak költözni. Amikor én kerestem, akkor nekem a panoráma volt az első. Általában mi a legfontosabb ilyenkor az embereknek? A panoráma, a lokáció, a lakás nagysága, a minőségi alapanyagok, hogy mit keresnek egyáltalán a mai lakásvásárlók? Elsődlegesen mindenképpen a lokáció, ami azért kedvező, mert bár a 12. kerület hegyvidéki részen van, de mindentől pár perc távolságban, tehát akár a déli pályaudvar, akár a hegyvidék, dombos, kirándulós részei könnyen elérhetőek. Ezt követően nyilván egy megbízható beruházó az, ami fontos szempont, és hát a jó elrendezésű lakások. A panoráma az meg csak egy szükséges plusz ezen a részen. Lehet, hogy csak én vagyok lusta vagy türelmetlen, de amikor lakásokat kerestem, akkor egy idő után mondom őszintén, hogy picit azért már nehezményeztem azt, hogy minden nap azzal keltem, azzal feküdtem nap közül, és sokszor még ránéztem, hogy megkerestem, végignyálasztam az összes lakást, van-e új. Pont erre jó megoldás a megújult otthontérképnek a címlapja. A korábbi keresésekből származó információ alapján, tehát hogy én eddig miket keresgéltem, milyen típusú lakást, hol, területileg, mennyiért, ezt ő összegyűjti, és eleve ilyeneket fog nekem felajánlani, amikor bekapcsolom a gépet. Aha, na, kicsit ez nehéz, mert én néha nézek ilyen luxuslakásokat csak úgy keftelésbe, aztán földob nekem mindegyik aktuális problémánál egy ilyen 500 milliós ingatlan. De nyilván értem, hogy ez a mesterséges intelligencia itt is megjelenik, és mi ez, amit még segítségül tud nekem nyújtani, az, hogy minél egyszerűbben tudjak végre találni egy olyat, amit szeretnék. Azt mondom, hogy van mondjuk 25 millió forintom arra, hogy vásároljak egy ingatlant, és nincsenek különösebb kerületi preferenciáim, de azt mondom, hogy kb. 4-5 kerületet kijelölök, akkor ebből ő gyorsan leszűri azt, hogy
ezekben az adott kerületekben most éppen milyen kínálat van, és akkor csak azokból fog nekem válogatni. Mik a leginkább ilyen keresőszavak, amiket a legtöbben használnak a ti adataitok, statisztikák alapján? Felújított, panorámás, igen, világos, kertkapcsolatos. Luxus, az nem? De a luxus is, csak az kevésbé meghatározható konkrétan, hogy mi a luxus, mert mindenkinek mást jelent az, hogy mi a luxus. Találati oldalon egyszerre jelennek meg az adott ingatlanok, illetve a mellette a képernyőn a adott negyed, és ott konkrétan megjelölve az utcákat is. Sőt, egyfajta értéktérképet közvetít, tehát mondjuk a 8. kerület egy bizonyos körzetében elmondja, hogy itt 350 000 forint, 2 utcával arrébb 380 000 forint, 3-mal arrébb pedig 450 000 forint per négyzetméter az ár. Ami még nekem volt egyébként nehéz, hogy mindig úgy akartam választani lakást, hogy hol van a közelben edzőterem mondjuk. De nyilván fontos, igen, mondjuk mások lehet, hogy más a fontos. Hol van bank, vagy pedig éttermek. Térképeink segítségével pont ezeket az információkat lehet jól összeszedni az adott körzetről. Ennyi volt már az Otthontérkép, köszönjük, hogy velünk tartottak. Találkozunk a jövő héten, addig is felkereshetik a tv2.hu/otthontérkép oldalunkat, ahol visszanézhetnek minket. Legyen további szép hétvégéjük, viszontlátásra! Itt vagyunk most a világ egyik leghíresebb fürdőjében, ahol rengeteg amerikai filmet forgattak, de még egy videójátékba is bekerült, legutóbb pedig a világhírű színész Ryan Goslingnak volt egy fotósorozata itt. Azt hiszem pont ebben a pózban ült itt Ryan Gosling. Jó fej volt? Hát megvannak neki a maga sztár allűrjei, ezt meg kell valljam. Rosszabbak, mint nekem? Hát... Otthontérkép.hu. Ingatlan keresésben otthon térképen. A műsor támogatója az Ingatlan Tájoló. Műsorunk támogatója az otthontérkép.hu lakópark oldala.